Agyfasz, betöltés, cucc azonosítása, oktopusrendszer feltöltés, stabilizálva, kell távolítva. Ha jó kedved van, emeld fel a kezed. Ha rossz kedved van, tegyed le a kezed. Ha nincsen kedved, kezed se legyen. Inkább gyere, énekelj velem. Sallala. Sallala. Emeld fel a kezed, legyen neked jó kedved. Emeld fel a kezed, ne tedd le soha. Mindig jó kedved legyen. Bizony. Na, ott akkor vízú van. Jól vagytok? Minden oké? Komolyan? Jól mondja az asszony? Holnap hóesik, és ilyesmi, ami tegnap előtt már el kellene tudtam menstruálni. Vagy mi az? Meditálni. Most meg jön megint a hógolyózápor. Nem hiszem el. Jó vagytok, ami nem, de... Még. Na mi van? Facebook kérdések. Jaj! Mit szakzik, de jó. Apránként vettem fel, hogy nehogy felhúzzon idegileg, azt rossz legyen a körítése a videónak, mert 90% olyan, ami már volt. Még kérdés. Szóval honnan a Hörbi ilyesmi? Nem értem, ha erre kíváncsiak, azóta eltelt egy hét, még nem nézték meg. Még? Na mindegy. Valaki írt, hogy neki kéne egy olyan videó, hogy gyakran ismételt kérdések kombó. Sok az új ember, ilyesmi, azt mindig megnéznék, és akkor tudnák, hogy mi van. Van ilyen, hallod? Van egy ilyen videó, aminek az a címe, hogy Gyik. 2. Amennyi mindent kérdeznek, az kb. Az összes Facebook kérdésekben van megválaszolva. Szóval most szerintem tök mindegy, hogyha csinálok egy 26 órás videót arról, hogy mindenre válaszolok, vagy megnézzük azt a 26 órás, hogy nem tudom amúgy mennyi a Facebook kérdések összideje, csak úgy mondtam most valamit. Még. Szóval anyagolom meg, hát. Még. Nem kell tudni semmiről semmit, nem? És videózik egy gyerek, amit mond, meghallgatjuk két most, hogy van-e lánya, hol jár, honnan elve, ilyesmi, az ilyen magány, nem? Facebook kérdésekben elmondtam, azóta, ha kezdeném a dolgokat, nem is mondanám. Nem magány. És a szavak bele sem kéve, nem? De ugye? Hát, de idegesítő sem ám, én felteszem a kezembe. Még. És légy nyugodt. Kurva nyugodt. Oké. Még. Na hát, nagyon jó lett a holnap. Köszönöm szépen a bitrose.hu-nak, a bitrose.hu-nak.